A vér egyaránt nélkülözhetetlen a rászoruló betegek gyógyításában és az életmentésben. A véradás során levett vérből előállított legrövidebb lejáratú vérkészítmény csupán 5 napig használható fel, ezért nagyon fontos a véradások folyamatossága. 18-tól 65 éves korig lehet valaki véradó, 50 kiló az alsó súlyhatár, a nők évente 4 alkalommal adhatnak vért, a férfiak pedig évente akár 5 alkalommal is. Hogyha valaki átesett a koronavírus fertőzésen, betegségen, 3 héttel utána már adhat vért, illetve hogyha valaki védőoltásban részesült, aznap nem tud vért adni, de másnap már jöhet és segíthet. Sajnos megfélemlítette a véradókat is a koronavírus, jóval kevesebben jelentkeznek véradásra, pedig hát ez egy cseppfertőzéssel terjedő betegség, úgyhogy a véradásnak nincs semmiféle kockázata. Kockázata annak van, hogyha nincs elég véradó, és ennek következtében nincs megfelelő mennyiségű vérkészítmény. A Sátoraljaújhelyi vértranszfúziós osztály vérbegyűjtőhely. Kiszállásos véradásokon gyűjtik be a véreket, majd a Debreceni Regionális Vérellátó Központba szállítják, ahol bevizsgálják azokat, és csak azt követően kerülnek ki a vérdepókba. Tulajdonképpen 5 szakaszból áll egy véradás. Az első szakasz a regisztráció, egy önkizáró nyilatkozatot kap a adatai megadása utána a jelentkező, ezt kitölti, utána a labor rész következik, egy csepp vérből megállapítják első véradóknál a vércsoportot, ez csak első véradás alkalmával történik, illetve minden egyes alkalommal a hemoglobin szintet nézik meg. Ezután az orvosi vizsgálat következik, vérnyomásmérés kérdőív alapján rákérdez egyes betegségekre, és hogyha itt a kiszálló orvos engedélyezi a véradást, akkor utána itt, ahol most vagyunk, úgy hívjuk, hogy műtő, ő átlagban egy 7-8 perc alatt a 4,5 decibért leveszük. Innen jön a debreceni vérellátó, és elviszi a levett vérmennyiséget, és bevizsgálja mindenféle vírusra. Aki szeretne vért adni, az április 20-án kedden még megteheti, reggel 8:30-tól délután 17 óráig a Sátoraljaújhelyi Művelődési Központban. A szakemberek mindenkit arra buzdítanak, hogy éljenek a lehetőséggel, hiszen egyetlen véradással 3 ember életét is megmenthetik.